Zdravíme všetkých, ktorí milujú pravdu. Üdvözlünk mindenkit, aki szereti az igazságot. Dlhšie sme tu neboli, ale súviselo to s tým, že človek veľa premýšľa o biblických námetoch. Hosszabb ideig nem jelentkeztünk. Ez azzal függ össze, hogy sokat elmélkedünk, sok időt töltünk azzal, hogy elmélkedünk a bibliai igazságokról. Dnes sa budeme rozprávať o pravde. Ma az igazságról, erről a fogalomról fogunk beszélgetni. Čo je pravda, ako súvisí s našim životom? Mi az igazság, hogy függ össze az életünkkel? Keď som pozeral tento námet v Božom slove, amikor néztem ezt a témát Isten szavában, tak je toľko materiálu, že by sme tu mohli byť do večera zajtrajšieho dňa. Annyi anyag van erről, tehát annyi gondolat, hogy ezzel csak a felsorolásával, ezeknek a gondolatoknak a felsorolásával eltölthetnénk rengeteg időt. Estig lehetnénk itt. Dnes si povieme o pravde z iného pohľadu, ako možno väčšina z vás nad tým uvažuje. Most az igazságról kicsit más szemszögből szeretnénk megközelíteni, mint ahogy lehet legtöbben erről gondolkodnak. Prečo je dôležité poznať pravdu a vedieť, čo pravda je? Miért fontos ismerni az igazságot és tudni, hogy mi az igazság? Prorok Daniel povedal, že v konečnej časti dní pravda bude zhadzovaná na zem a šliapaná. Dániel proféta úgy fejezte ki, hogy az igazság földre tiportatik, földre vettetik és megtiportatik. A mojim životom je vyzdvihovať pravdu. És az én életem értelme, vagy az én életemet azt jelenti, hogy az igazságot szeretném kihangsúlyozni, kiemelni. Aký majú ľudia postoj k pravde dnes? Milyen a manapság a hozzáállás az igazsághoz? Majú veľmi podobný pohľad na pravdu, ako mal Pilát. Az emberek többségének olyan a hozzáállás az igazsághoz, amit a Pilátus szavai is jól kifejeznek. Môžeme si otvoriť Bibliu Evangelium Jána 18. kapitolu. Nyissuk ki a Bibliát János evangéliumnál, 18. fejezetnél. A 38. verš. 38. vers. Pilát mu povedal, čo je pravda? Pilátus így szólt hozzá, mi az igazság? Pilátová otázka bola taká, môžeme povedať, že aj trochu pospešná, aj taká, že proste mu to bolo jedno. Ebben a kérdésben egy kicsit olyan, mintha megvetés, vagy így kinevette Jézust ezzel, mert ugye igazságról volt szó, és akkor, hogy mi az igazság. És poszmesna a... És mintha neki annyira ez, hogy mi az igazság, nem lett volna olyan fontos. Čo predchádzalo tomu, že Pilát povedal tieto slova? Mi előzte meg Pilátus ezen szavait? Pozrieme si predchádzajúci verš.
Nézzük meg az előző verset. Preto mu povedal Pilát, tak si teda král? Ježiš odpovedal, ty sám hovoríš, že som král. Preto som sa narodil a preto som prišiel do sveta, aby som svedčil o pravde. Každý, kto je na strane pravdy, počúva môj hlas. 37-es vers így szól, Pilátus ezért ezt mondta neki. Akkor hát király vagy? Jézus ezt válaszolta, magad mondod, hogy király vagyok. Én azért születtem, és azért jöttem a világba, hogy tanúskodjak az igazság mellett. Mindenki, aki az igazság oldalán áll, figyel a hangomra. Takže vidíme tu, že Ježiš prišiel, aby svedčil o pravde. Azt látjuk itt, hogy Jézus azért jött, hogy tanúskodjon az igazságról, az igazság mellett. A každý, kto je na strane pravdy, počúva jeho hlas. És azt mondta, mindenki, aki az igazság oldalán áll, figyel Jézus hangjára. Je to dnes jednoduché nájsť pravdu? Könnyű manapság megtalálni, meglelni az igazságot? V dnešnej dobe všetky náboženstva hovoria, že oni majú pravdu. Ma végül is minden vallás azt állítja magáról, hogy ők ismerik az igazságot. Ale hovoria to aj politici, hovoria to aj klamári. Všetci dneska ich hovoria, že majú pravdu. De ugyanígy beszélnek a politikusok is, és még a hazugok is azt állítják, hogy nekik van igazuk. A my sa dnes pozrieme, čo hovorí Biblia o pravde. Mi ma megnézzük, hogy a Biblia mit ír az igazságról. Nebudeme si tu hovoriť všetky biblické texty, lebo to by sa nedalo. Nem fogjuk felsorolni az összes bibliai verset, ami az igazságról szól, mert az lehetetlen lenne. Ale povieme si iba z určitého uhlu, aby ste videli, že čo hovorí Biblia o pravde z iného pohľadu. De bizonyos szemszögből fogunk gondolatokat említeni, hogy bepillantást nyerjünk, mit mond a Biblia az igazságról. Aká cenná a dôležitá pravda je, si môžeme nájsť v Prísloviach 23. kapitole. Milyen fontos és milyen értékes az igazság, ezt példabeszédek 23. fejezetben láthatjuk. A 23. verši. 23. fejezet, 23-as vers. Kúp si pravdu a nepredaj ju. Múdrosť a kázeň a porozumenie. Így szól, védj igazságot, és el ne add bölcsességet, fegyelmezést és értelmet. Dnes si povieme, ako sa tá pravda dá kúpiť. Mi ma arról szeretnénk beszélni, hogy lehet megvenni ezt az igazságot. Čo to znamená? Mit jelent ez? Tento text ma zamestnával v podstate celý týždeň a preto si ho dnes vysvetlíme v širšom pohľade. Ez a vers engem foglalkoztatott, most egész héten ezzel voltam elfoglalva, és azért most erről közelebb fogunk beszélni. Pozrieme, čo hovorí ešte Žálm 119. Nézzük meg még, mit mond 119. Zsoltárban a Biblia. A 160. verš. 160. vers.
podstata alebo základ tvojho slova je pravda a každé tvoje spravodlivé sudcovské rozhodnutie je na neurčitý čas. Szabadnak lényege, vagy másképp szabadnak alapja igazság, és időtlen időkre szól minden igazságos bírói döntésed. Takže čo je podstatou celej biblickej pravdy? Alebo kto je podstatou tejto pravdy? Mi a bibliai igazságnak a lényege, vagy ki? Ki az alapja? Môžeme si pozrieť, čo hovoril o tom sám Pán Ježiš. Je to Evangelium Jána. Nézzük meg, mit mond erről maga Jézus Úr. Ez János evangéliumban. 14. kapitola. 14-es fejezetben olvashatjuk. 6. verš. 6. vers. Ježiš mu povedal, ja som cesta a pravda a život. Nikto neprichádza k Otcovi iba prostredníctvom mňa. Hát János 14.6. Jézus ezt mondta neki, én vagyok az út, az igazság és az élet. Senki sem jut az atyához, csak is én általam. A znovu si pozrieme ešte Ježišové slova na inom mieste. Nézzük még máshol, nézzük Jézus szavait. Je to Ján 6.44, Evangelium Jána. János evangélium a 6. fejezet. Nikto nemôže prísť ku mne, ak ho nepritiahne Otec, ktorý ma poslal, a ja ho vzkriesím v posledný deň. János evangélium a 6. fejezet 44-es vers. Senki sem jöhet hozzám, csak ha az Atya, aki küldött engem, vonzza őt, én pedig feltámasztom őt az utolsó napon. Takže vidíme, že je tam veľký súvis medzi Otcom a Synom, medzi Bohom a Ježišom. Láthatunk egy nagyon szoros összefüggést, kapcsolatot Atya és Fiú között. V tej 14. kapitole Ježiš hovorí, že k Otcovi sa nedá prísť iba cez Neho. A 14-es fejezetben, amit az előbb olvastunk, azt mondja Jézus, hogy Atyához nem lehet másképp jönni, csak ő általa. A 44. verš 6. kapitoly hovorí, že nikto nemôže prísť k Ježišovi, ak ho nepritiahne Otec. És másik oldalon pedig itt a János evangélium 6. fejezet 44-es versben pedig azt mondja, hogy senki sem jöhet Jézushoz, csak ha az Atya vonzza őt. A znovu by som vyzdvihol tú kľúčovú vec z tej 18. kapitoly, 37. verša. Újra szeretném kiemelni azt a gondolat, amit 18-as fejezetben olvashatunk János evangéliumban. Každý, kto je na strane pravdy, počúva môj hlas. Itt a 37-es versben olvashatjuk ezt, hogy ugye a vége felé, annak a versnek a végső részét olvasom. Mindenki, aki az igazság oldalán áll, figyel a hangomra. Ezt mondta Jézus Pilátusnak. Pozrieme sa, ako vysvetľuje pravdu hebrejčina. Nézzük meg, hogy a héber nyelv hogy magyarázza, vagy hogy fejti ki az igazság fogalmát. V hebrejčine slovo pravda je emet. Héber nyelvben az igazság szó így hangzik, emet.
A znamená to, že to, čo je pevné, és azt jelenti, hogy az, ami szilárd, dôveryhodné, megbízható, stále verné, pravé, állandó, hűséges, igaz, tehát valódi, eredeti, a to, čo je založené na skutočnostiach. és az, ami a valóságon alapul, tényeken, valóságon. A v gréčtine slovo pravda znamená, je vlastne aletej. Görög nyelvben pedig az igazság szó így hangzik, aletmei, vagy aletei. Je to opak k falši. Ez egyben a hamisság ellentéte, A nespravodlivosti. És az igazságtalanság ellentéte. A slovo pravda označuje to, čo je vhodné, správne a odpovedná skutočnosti. És a jelentése, ami megfelelő, helyes, és megfelel a valóságnak. Takže vidíme v tom, čo sme si zatiaľ povedali, že stáť na strane Ježiša a poslúchať ho znamená chodiť v pravde. Hát ebben láthatjuk, hogy amikor Jézus ott válaszolt Pilátusnak, hogy az igazság oldalán állni, že stáť na strane pravdy. Áno. A ďalej? Chodiť v pravde. Hogy igazságban járni. Azt jelenti, igazságban járni. Či som to dobre preložila, bo som nezapamätala som si ten koniec, preto sa pýtam. Takže môžeme prejsť ďalej, aby sme vlastne pochopili, čo znamená kúpiť si pravdu. Hogy tovább mehetünk, hogy mit jelent az igazság, hogy ezt megértsük, ezt a fogalmat. Ako som spomínal, veľa ľudí verí v dnešnej dobe v Ježiša. Je na tom postavené celé kresťanstvo. Ahogy említettem, sokan hisznek ma Jézusban, tehát erre épül az egész kereszténység. A preto, keď som tu spomínal tie slová, že kto je na strane pravdy, vlastne stojí na strane Ježiša, tak mnohí si poviete, že je to v suchu. Tehát ha Jézusban hisz valaki, akkor az azt jelenti, hogy az igazság oldalán áll, tehát elég, hogy Jézusban hisz, és akkor ezzel, mintha birtokolná az igazságot. Dobre. Pozrieme si, čo povedal Ježiš v Matúšovi 13. kapitole. Nézzük meg, hogy még mit mondott Jézus Máté 13-as fejezetben. Igen. – 45. a 46. verš. 45-ös és 46-os versek. Nebeské kráľovstvo sa ďalej podobá cestujúcemu obchodníkovi, ktorý hľadá znamenité perly. Keď našiel jednu perlu veľkej hodnoty, išiel a ihneď predal všetko, čo mal a kúpil ju. Itt Jézus egy példázatot említ. Ismét hasonló az egek királysága egy utazókereskedőhöz, aki drága gyöngyöket keres. Miután talált egyetlen nagy értékű gyöngyöt, elment, nyomban eladta mindenét, és megvette azt. Takže môžeme sa zamyslieť nad jednou skutočnosťou. Most elgondolkodhatunk egy tényen. Kto dnes vlastní perlu veľkej hodnoty?
Ki birtokolja ma ezt a nagyértékű gyöngyöt? Kresťanstvo je postavené na Ježišovi. Kereszténység Jézusra épül, abban benne való hitre. Ale tu Pán Ježiš hovorí, že ten obchodník išiel, ihneď všetko predal a kúpil ju. Itt Jézus említ egy érdekes gondolatot, hogy ez a üzletember, mikor meglelte ezt a nagyértékű gyöngyöt, mindenét eladta, és megvette. Vyzerá to v kresťanstve tak, že všetci sa vzdali toho, čo mali. Úgy látjuk, most, ha megvizsgáljuk a kereszténységbe, belepillantunk, hogy eladták mindenüket, amiük volt. No, absolútne nie. Hát nem ezt látjuk. Takže veľa ľudí sa tam narodí a je spokojný s tým, čo má. Sokan legtöbbször beleszületnek abba a hitbe, abba a vallásba, és elégedettek azzal, amiük van. A pravda ich nezaujíma. És az igazság nem érdekli sokakat. A v prísloviach 23. kapitole sme čítali. Példabeszédek 23. fejezetben olvastuk. Kúp si pravdu a nepredaj. Vedd meg az igazságot, védj igazságot, és ne add el. Takže Pán Ježiš hovorí veľa v podobenstvách. Jézus úr sokat beszélt példabeszédekben. A vidíme, že tu na perla, és látjuk itt, hogy itt a gyöngy vlastne znamená tá pravda. Tulajdonképpen az igazságot jelenti. Takže veľa ľudí si myslí, že už vlastní túto perlu. Sok ember azt gondolja, hogy birtokolja ezt a gyöngyöt. Ale ukázali sme si, de megmutattuk, že Boh Jehova a Ježiš veľmi úzko spolu súvisia. Hogy Jehova Isten és Jézus Krisztus, a Fia, nagyon szorosan összefüggnek egymással. Že k Bohu nemožno prísť bez Ježiša. Hogy Istenhez nem lehet eljutni Jézus nélkül. A k Ježišovi nemožno prísť bez Boha. És Jézushoz nem lehet eljutni, vagy közel kerülni Isten nélkül. Takže v podstate ľudia, keď nie sú ochotní ísť do hĺbky, ha valaki nem hajlandó mélységbe kutatni, a hľadať tú perlu, és felkutatni ezt a gyöngyöt, tak ju nenašli. Akkor nem találták meg. Sice ten obchodník nemusel sa potápať v mori. Ennek a üzletembernek, aki ezt a gyöngyöt vásárolta, nem kellett egészen mondjuk tengerben merülni és onnan kihalászni. Ale on už tú perlu kúpil od niekoho, kto ju musel vyloviť z veľkej hĺbky. De ő valakitől megvásárolta, aki ezt nagy mélységből felszínre hozta, kihalázta. A sme aj my ochotní pre pravdu urobiť tak veľa? Hajlandóak vagyunk mi is az igazságért ilyen sokat tenni? Sme ochotní vzdať sa všetkého? Hajlandóak vagyunk mindenről lemondani? Naozaj všetkého? Tényleg mindenről? Nepoznám veľa ľudí, ktorí by prišli o rodiny, o majetky, len pre pravdu. Nem sok embert ismerek, aki az igazságért mondjuk vagyonát, vagy még a családját is elveszítette. Povedal som, že pozrieme sa na pravdu iba z jedného uhlu pohľadu. Azt mondtam, hogy most az igazságra egy ilyen szemszögből fogunk rá
ránézni. Dotkneme sa myšlienky ešte, čo všetko je pravda. Még érinteni fogjuk ezt a témát, hogy mi minden jelent az igazság. Ale pozrieme sa ešte na jednu dôležitú vec z Božieho slova. De nézzük meg még egy fontos dolgot Isten szavából. Veľa ľudí si nad tým láme hlavu. Sokan törik a fejüket ezen. Ale tým, čo tu hovoríme, vlastne sa objasňuje aj táto časť. De azzal, amiről most beszéltünk, ez a rész is világosabbá válik, fény derül rá. Sú to slova Pána Ježiša. Ezek Jézus Urunk szavai. A je to Matúš 25. kapitola. Ez ismert rész Máté 25-ös fejezetből. Je to prvých 12 veršov, prečítam to celé. Első 12 vers, egyben olvasom. Vtedy bude nebeské kráľovstvo podobné 10 panám, ktoré si vzali lampy a vyšli v ústrety ženichovi. 5 z nich bolo pochabých a 5 rozvážnych. Tie pochabé si totiž vzali lampy, ale nevzali si olej. Kým tie rozvážne si vzali s lampami aj olej v nádobkách. Kým sa ženich zdržal, všetky zadriemali a zaspali. Ale o polnoci nastal krik. Ženich je tu, vidíte mu naproti. Vtedy všetky tie pany vstali a dali si do poriadku lampy. Tie pochabé povedali rozvážnym, dajte nám niečo z vášho oleja, lebo naše lampy hasnú. Rozvážne odpovedali slovami, možno by nebolo dosť pre nás i pre vás. Choďte radšej k predavačom a kúpte si. Kým odišli nakúpiť, prišiel ženich a pany, ktoré boli pripravené, vošli s ním na svadobnú hostinu a dvere sa zavreli. Potom prišli aj ostatné pany a povedali, Pane, otvor nám. On odpovedal a riekol, pravdivo vám hovorím, nepoznám vás. Olvasom, Máté 25 első 12 vers. Akkor az egek királysága 10 szűzhöz lesz hasonlítható, akik fogták a lámpáikat, és kimentek, hogy fogadják a vőlegényt. 5 közülük bolond volt, 5 pedig értelmes. A bolondok ugyanis fogták a lámpáikat, de nem vittek magukkal olajat. Az értelmesek ellenben lámpáikkal együtt olajat is vittek a tartóedényekben. Míg a vőlegény késett, mindnyájan elbóbiskoltak és elaludtak. Az éjszaka kellős közepén kiáltás hallatszott, itt a vőlegény, menjetek ki fogadni őt. Akkor felkeltek azok a szüzek mind, és rendbe tették lámpáikat. A bolondok így szóltak az értelmesekhez. Adjatok nekünk az olajotokból, mert mindjárt kialszanak a lámpáink. Az értelmesek ezekkel a szavakkal válaszoltak. Esetleg nem lesz elég nekünk is, meg nektek is. Inkább menjetek el azokhoz, akik árulják, és vegyetek magatoknak. Míg azok vásárolni mentek, a vőlegény megérkezett, és a szüzek, akik készen voltak, bementek vele a menyegzőre, az ajtó pedig bezárult. Utóbb aztán jött a többi szűz is, és ezt mondták, Uram, nyisd ki nekünk. Ő így válaszolt, az igazságot mondom nektek, nem ismerlek titeket. Takže môžeme povedať, že ten olej je tá pravda. Tehát mondhatjuk azt, hogy ez az olaj tulajdonképpen az igazság. Prečo si to dovolím tvrdiť? Miért merem ezt állítani? Znovu príslovia 23. Újból példabeszédek 23. Kup si pravdu a nepredaj ju. Védj igazságot és ne add el. Takže veľa ľudí si nad týmto lámalo hlavu, nad touto časťou Biblie. Sokan törték a fejüket ezen a Biblia részen. Mnohí hovoria, že olej je Boží duch. Sokan mondják, hogy ez az olaj tulajdonképpen
a Szent Szellem. Ale dá sa Svätý Duch kúpiť? De lehet Szent Szellemet vásárolni? Dá sa Boh podplatiť? Kenőpénzt lehet adni, vagy valamilyen díjjal, pénzzel meg lehet vásárolni Istent? Takže písmo vysvetľuje písmo. Tehát Bibliával magyarázható a Biblia. Takže vidíme, že sa dá iba pravda kúpiť. És itt láthatjuk, hogy csak az igazságot lehet megvásárolni. Pravda veľmi veľkej hodnoty. Az nagyon nagy értékű igazságot. Vidíme to na tom, keď tie múdre pany azon látjuk, amikor ezek a bölcs szüzek hovoria tým pochabým, mondják azoknak a bolondoknak, choďte radšej k predavačom a kúpte si. Menjetek inkább az eladókhoz és vásároljatok. Vidíme to dnes na mnohých ľuďoch, Látjuk ezt ma sok emberen, že mnohí si sadnú na zadok hogy leülnek, szépen lecsücsülnek, a počúvajú videá s náboženskou tematikou rôzneho druhu. és mindenféle vallásos témájú videót sorba meghallgatnak. Máme naozaj počúvať všetko? Tehát tényleg mindent kell meghallgassunk? Mindent meg kell hallgatni? Biblia hovorí, všetko skúste, ale to dobré si podržte. Azt mondja a Biblia, hogy mindent vizsgáljatok meg, próbáljatok meg, de a jót tartsátok meg. Ja si tiež vypočujem niečo, keď nájdem na internete. Én is meghallgatok valamilyen beszédeket, videókat, amikor érdekeset találok interneten. Ale ako náhle tam započujem niečo falošné, de abban a pillanatban, hogyha valami hamisat meghallok benne, okamžite vypínam azonnal lekapcsolom. a nepočúvam. És nem hallgatom tovább. Uvediem príklad. Mondok egy példát. Keď niekto nazve Boha Hospodin, musíš to vysvetliť. Például most szlovák nyelven, ha valaki az Istent Hospodin szóval illeti, azt röviden elmagyarázom, mert magyarul ez nincs. Ez a Úrnak a megfelelője, de ilyen szláv specialitás, és tulajdonképpen egy gazdát illettek ezzel a szóval, most lerövidítve így lehetne mondani. Manapság már nem, ez egy ilyen régi szó, manapság nem használatos a köznyelvben, és egy kicsit tehát ilyen lealacsonyító az Istent nézve, ilyen gazdának nevezni, olyan értelemben Úrnak, mintha gazda lenne, ami hát nem szerencsés. Prečo som na to alergický? Miért vagyok erre allergiás? Je jeden text v Biblii, van egy vers a Bibliában, keď ten jeden muž sa pýtal Ježiša, že čo má robiť, aby zdedil večný život. Ahol Jézustól egy ember azt kérdezte, mit kell tennie azért, hogy megörökölhesse az Isten királyságát. Pán Ježiš mu citoval zo zákona. Jézus úr törvényből, tehát írásokból idézett neki. Kde sa hovorí, budeš milovať Jehovu svojho Boha. Ahol azt mondta neki, már az idézet eredetibe úgy szól, hogy szeretni fogod az Jehova Istent. A keď sa nad tým zamyslíte, tak tie preklady hovoria, budeš milovať Hospodina svojho Boha. És a fordítások különböző módon adják vissza a különböző nyelveken, mondom, hogy szeretni fogod az Úristent, tehát már a nevet kihagyják, és szláv nyelven pedig oda kerül még ez a speciális szó, Hospodin. Slovo Hospodin sa prekladá ako hospodár.
Ezt úgy is lehet, tehát mondom, fordítani lehet most már úgy, hogy gazda. Tehát úr, gazda. A keď nad tým premýšľate, budeš milovať Hospodára svojho Boha. És akkor ez azt a gondolatmenetet így előhívja, hogy szeretni fogod a gazdát, Istent, tehát nem méltó. A teraz si to predstavte, že na nejakej veľkej dedine je mnoho takýchto hospodárov. Például egy nagy faluban több ilyen gazdát lehet elképzelni, találhatunk olyan helyeket, ahol gazdálkodnak, gazdák vannak. Takže otázka znie potom, že ktorý hospodár, ktorého mám na mysli v tej dedine. És akkor jöhet a kérdés, hogy melyik gazdára gondolok abban a faluban, melyiket vegyem most elő, melyiket szeressem. A potom ďalšia vec, ktorá ma veľmi irituje. Másik dolog, ami nagyon ingerel, keď Boha a Ježiša spájajú do trojice. Amikor Jézust az atyával, egyedül igaz Istennel egy háromságba kötik össze. Tehát háromság részének magyarázzák. Vtedy vypínam videá. Abban a pillanatban ott lekapcsolom a videót. Ale je to tak veľmi málo, čo si vypočujem, že by sa to dalo na jednej ruke spočítať. Tehát nagyon kevés az, amit végighallgatok, a kezemen meg tudnám számolni. Ja som zastanca toho skúmať Božie slovo a modliť sa o Božieho ducha a porozumenie. Én annak a híve vagyok, vizsgálni az írást, a Bibliát, és imádkozni a Szent Szellemért és megértésért, értelemért. Raz sme počuli dobré vysvetlenie toho, že prečo je dobré si aj občas niečo vypočuť. Egyszer hallottam egy érdekes gondolatot, hogy azt mondták, hogy magyaráztak, miért jó meghallgatni mondjuk valakit, valamilyen magyarázatot. Predstavte si ulicu osvetlenú lampami. Képzeljétek el egy utcát, amelyik a sötétben ezekkel a utcalámpákkal van végig megvilágítva. Takže vy ste pod lampou a máte dostatok svetla. Amikor az ember pont a lámpa alá ér, ott elegendő fényt kap. Idete ďalej a už sa stmieva. Amikor tovább lépünk, akkor annak a fénye így halványul. A potom začína svietiť ďalšia lampa. És az úton tovább lépegetve egy következő lámpa veti a fényt a lábaink elé. Takže to, čo si vypočujeme na internete, tehát ha valamit meghallgatunk az interneten, úgy gondolván, hogy ebből tudunk meríteni, nám môže pomôcť k porozumeniu. Tényleg segíthet a megértésben, tehát valamilyen dolgokra rá tud világítani. Len to nesmia byť nebiblické veci a hlúposti. Tehát, és itt nem arra gondolok, hogy elfogadni. Tehát ezek nem lehetnek Biblia ellenes dolgok, amikkel foglalkozunk, hogy kifejezetten ellene beszél az írásoknak. Vráťme sa ešte k tým panám. Térjünk vissza még ezekhez a szüzekhez, ez a példázathoz. Rozvážne odpovedali slovami, možno by nebolo dosť pre nás i pre vás. Tehát az értelmesek ezekkel a szavakkal válaszoltak, hogy esetleg nem lesz elég nekünk is, meg nektek is. Prečo sa nechceli tie múdre už s tými pochabými deliť? Tehát miért nem akarták megosztani azt az olajat az értelmesek a bolondokkal? Vysvetlíme si to. Megmagyarázzuk. Ja mám plnú nádobku. Van egy edényke, tartóedénykém, ami tele van. A manželke dochádza olej. És nekem pedig fogytán lenne az olaj. Tehát egyikünknek tele lenne egy ilyen tartóedény, és a másik már kiürülőbe lenne a lámpa fogytán. A ona by chcela po mne, aby som jej dolial.
És akkor én azt akarnám tőle, hogy ossza meg azt, amilyen van, és töltsön át az én lámpámba. Tak si predstavte, že by som je naozaj išiel doliať. És akkor képzeljétek el, hogy tényleg fogná magát, és akkor jönne és fel akarná tölteni a lámpámat. No teraz v podstate by tu bolo 5 takých dvojic. 5 ilyen párost képzeljetek el, csak ugye a szemléltetésképpen. 5 múdrych, 5 pochabých. 5 ostoba, 5 értelmes. A teraz oni by pozerali, že kto komu koľko dolial toho oleja. És akkor néznék, hogy kinek mennyi olajat töltött, hogy felezték meg. Jedna z nich by mohla povedať, ale ja mám zo všetkých najmenej. Valaki esetleg elégedetlenkedne, hogy nekem van a legkevesebb az összes közül. Dole mi ešte trochu. Még egy kicsit töltsél át a tiédből. A už by to bolo o dohadovaní sa. És ez ilyen egyezkedés lenne, hogy akkor legyen nekem is elég, adjál még, vagy elég, nem elég, kevés. Takže vidíme, že to je podobenstvo. Látjuk, hogy ez egy hasonlat. Ale všimnime si, že o pravde sa nediskutuje. De ha egyezkedést képzelünk el, akkor egy dolgot tudni kell az igazságról, nem lehet egyezkedni. Takže keď si to premietneme znovu, tehát ha újból elképzeljük, tie pochabé pany by sa v podstate sa pýtali, že ako je možné, že ty máš takú vieru, že ty si sa držal tak tej pravdy. Valamelyik ezek közül kérdezhetné, hogy neked van olyan hited, hogy te végig ragaszkodtál és megtartottad az igazságot. Čo som zle pochopila z Biblie? Mit értettem meg rosszul a Bibliából? Ale tam už nebol čas. És figyeljük meg, hogy ott már nem volt idő. Tam už bolo z diaľky počuť, že ženich prichádza. Miközben vásároltak, megjött a vőlegény. Nebol by čas na diskusiu. Ott nem volt már idő társalogni és egyezkedni. Preto múdre hovoria pochabým, bežte k predavačom. Ezért mondják a bölcsek, a bölcszüzek a bolondoknak, menjetek és vegyetek az eladóknál. Bežte tam, kde vám dávali rozumy. Menjetek oda, ahol eddig osztották az eszet nektek. Veď predtým ste inšie nerobili, len počúvali videá. Mert azelőtt más nem csináltatok, ezt is mondhatnánk, csak sorba mindenféle videókat hallgattatok. Chápete, aké je to nebezpečné? Értitek, hogy ez milyen veszélyes? Pretože 12. verš Mert a 12-es vers hovorí, že Pán im povie, nepoznám vás. Amelyben azt olvassuk, hogy 12. verš. 25. Pillanat, igen. Ő így válaszolt, az igazságot mondom nektek, nem ismerlek titeket. Ja osobne som veľmi opatrný s tým, v tom, s kým sa rozprávam o duchovných veciach. Én személyesen nagyon óvatos vagyok azon a téren, hogy kivel beszélgetek szellemi dolgokról. Ja hovorím, že nemôžem sa rozprávať s hocikým, lebo ničí mi to vieru. Én azt mondom, hogy én nem beszélhetek akárkivel, mert úgy érzem, tönkreteszi a hitemet. Nemôžem sa rozprávať s ľuďmi, ktorí odpadli od pravdy. Nem beszélhetek ilyen dolgokról azokkal, akik elestek a hittől. Ktorí proste nedržia sa toho, čo učil Pán Ježiš. És nem tartják meg azt, amit Jézus tanított. A to je spústu vecí, čo Pán Ježiš vyučoval.
És az rengeteg dolog, amit Jézus úr tanított. Pokiaľ niekto neuznáva Boha Jehovu ako jediného pravého Boha, ha valaki nem ismeri el Jehova Istent, mint egyedüli igaz Istent, a Ježiša Krista ako jeho syna, és Jézus Krisztus, mint az ő fiát, nie je v pravde. nincs az igazságban, nem birtokolja az igazságot. To, že Biblia hovorí o Ježišovi ako aj o Bohu, az, hogy a Biblia úgy beszél Jézusról, hogy Istennek mondja, tak človek, ktorý nepochopil základnú pravdu, nemôže pochopiť ani toto. Az félrevezethetné ez a gondolat, és nem érti meg, hogy ez mit jelent, mert ha nem érti azt az alapot, hogy ki Isten és ki az ő fia, akkor ezt, hogy Jézus Isten, nem érti meg. Keď som čítal toto podobenstvo o tých panách, amikor olvastam ezt a hasonlatot, a példázatot a szüzekről, tak prišlo mi na jedno také pripodobnenie, eszembe jutott egy hasonlat, že túto pravdu by som nazval tiež ako olej. Akkor ezt az igazságot szintén olajnak nevezném, olajhoz hasonlítanám. Doslovne ako olej do auta. Például, mint ha elképzelünk olajat, amit a kocsiba kell beletölteni. Vysvetlím. Elmagyarázom. 1. Korinťanom. Korintusiakhoz írt első levél. Kapitola. Első levél 13-as fejezet. 13. verš. És 13-as vers. Teraz však zostáva viera, nádej, láska, tieto tri, ale najväčšia z nich je láska. Itt azt olvashatjuk, most azonban megmarad a hit, a remény, a szeretet. Ez a három, de ezek közül a legnagyobb a szeretet. Takže viera, nádej, láska sú auto. Hit, remény és szeretet, képzeljük el, hogy ez a kocsi, egy autó. A tá pravda je ten olej, ktorý tam dávame. És az igazság lehetne az olaj, amit bele kell tölteni. Bez pravdy igazság nélkül veríme, čomu chceme, amikor abba hiszünk, amiben akarunk, nemáme žiadnu nádej, nincsen semmilyen reménységünk, a naša láska je pokrytecká. És a szeretetünk képmutató lehet. Takže vidíme, že pravda je veľmi dôležitá. Akkor láthatjuk, hogy az igazság mennyire fontos. Je ako naozaj drahocenná perla. Tényleg a értékes, legértékesebb gyöngyhöz hasonlítható. Toto by bolo asi všetko, čo sme chceli povedať. Ez most minden lenne, amit most mondani szerettünk volna. Ak ste našli pravdu, ha megtaláltátok az igazságot, tak si ju cente ako drahocennú perlu. Akkor értékeljétek tényleg, mint egy nagyon értékes gyöngyöt. A nikdy ju nepredajte. És soha ne adjátok el. Lebo ak to spravíme, mert ha ezt megtennénk, potom nám Pán Ježiš povie, nepoznám vás. Akkor azt mondhatja Jézus nekünk, hogy nem ismer bennünket. Ďakujem za pozornosť a majte pekný večer. Köszönjük a figyelmet és szép estét kívánunk.